Szevasztok! Az eddigi küzdelmetek ahhoz vezetett, hogy végre egészen közel kerültünk az érettségi feladatokhoz programozásból. Az érettségi feladatok első legfontosabb része az első feladatok egyike általában az, hogy egy adatállományból olvas be adatokat, és majd ezeket kell neked feldolgozni. Ezért most egy kicsit az adatbeolvasással fogunk foglalkozni, és megcsinálunk egy csomó-csomó érettségi feladat adatbeolvasását, hogy ezt milyen összetett struktúrába, adatstruktúrába kell, vagy lehet, vagy érdemes beolvasni, ahhoz, hogy utána könnyen fel tud dolgozni. Na most először egy nagyon egyszerű feladat, csak hogy megismerkedjünk a résztvevő függvényekkel, vezérlő szerkezetekkel. Az adat TXT állományt lementetted, jobb egérgomb link mentése másként, hiszen ha bal egérgombbal kattintasz rá, akkor megnyitja a böngésző, és ez nekünk nem kell. És innentől fogva, ugye itt van az adat TXT, benne van ez az egyetlen sor úgy, ahogy van. Zárjuk be, fölösleges, én már megnyitottam a beolvas pály üres dokumentumot, el is mentettem ide az adatbeolvasás könyvtárba, és akkor nézzük meg, hogy hogyan is néz ki egy ilyen adatbeolvasás egy állományból. Először is kell nekünk egy VITASZ vezérlő elem, vezérlő szerkezet, de mielőtt ezt megtennénk, azért már inicializáljunk egy tömböt, nem? Definiáljunk egy tömböt, és így tudjuk, hogy ebbe fogjuk majd beolvasni az állományainkat, illetve ez lesz az a tömb, amelyiket felhasználunk az adatok tárolására, ami kinyertünk a fájlból, az adat TXT fájlból. Tehát jön a VIT vezérlő szerkezet, amelyik arra való, hogy az open parancsot befoglalja, és ezáltal ne kelljen foglalkoznunk az open parancs lezárásával. Az open parancs megnyitja nekünk az adat.txt-t, és azért fontos, hogy itt nincs útvonalunk, tehát nincs megadva, hogy a címekhajtó, blablabla, dokumentskönyvtár, vagy felhasználó névkönyvtár, stb. Ből nyisd meg az adat.txt-t, és ezért fontos, hogy maga a beolvasás pály és az adat.txt ugyanabban a könyvtárban helyezkedjen el, mert így nem kell más, nem akarja máshol keresni, hanem ott akarja keresni. A következő paraméter az Open-nek, az például az, hogy most milyen alkalomból akarom megnyitni az állományt. Read, olvasásra, tehát ki akarom olvasni belőle az adatokat, write, írásra, de úgy, hogy hozza is létre az állományt, vagy ha létre volt már hozva, akkor azt a másikat felejtse el, és hozzon létre egy újat. És az append egy már létező állományhoz hozzáfűzünk adatokat. Most nekünk ez kell. Az encoding, azt használjátok. Most ebben a pillanatban nem kell, hiszen számokról van szó, és a számok azok szinte mindenhol ugyan azt a kódolást használják, de az ékezetes betűk már esetleg problémát okozhatnak, ezért használjátok le, írjátok le sokszor azt, hogy encoding, és mindig használjátok, ha szükség van rá, ha nincs szükség. A következő az AS szócska, ez a VIT vezérlő szerkezethez tartozik, hiszen most fogom megmondani, és ugye én itt ezt az adatfájl szót használtam, bár ez most nem fájl, hanem igazából egy memória objektum jön létre, és abból akarom kiolvasni az adatokat. Itt egyetlen sorban látjátok az összes létező utasítást, most nézzük meg lépésenként, hogy mi is történik. Először is a readline utasításra lesz szükségünk. Ugyanis az egy sort a readline utasítással tudunk például kiolvasni, de nem akárhonnan, bocsánat, az adatfájl memória objektumot akarom olvasni a readline utasítással. Hogyha ezt megtörtént, akkor gyakorlatilag az egy sort, én már ki is olvastam, kilépek a VIT-ből, ezáltal be is zárom a megnyitott adat TXT-t, hiszen ő ezt nyitva tartja jelen pillanatban a memóriában, és onnan olvas, abból, hogy elhagytam a VIT-et, már be is zárja, és hogyha azt mondom, hogy print, és az egy sort egyszerűen kiíratom, akkor gyakorlatilag én
már is rendelkezem egy sor nevezetű változóval, amelyik képes arra, hogy a eredetileg állományban lévő adatainkat tárolja. Így tehát az egy sort mostantól fel tudom dolgozni. Na most a következő utasítás, amire itt igazából nem lenne szükségünk, ez a strip, amit én felhasználok, nézd meg a readline.strip. Ezt most külön fogom szépen lépésről lépésre, majd utána te megtanulod egybeírni. Egy sor, az egy sor, a már létező egy sor memória objektum változónk, amelyik jelen pillanatban tartalmazza egybe stringként, igazából itt az nagyon fontos, stringként az egész beolvasott egyetlen sorunkat. Ezt most én strippelem. A strip az tulajdonképpen nem csinál mást, ha lenne, akkor eltávolítaná a per n sor, illetve a fáj vége karaktert az adott string végéről. Innentől fogva biztos, hogy nekünk az egy sorunk az tényleg egyetlen sor. Most nem látunk változást, F5, ugyanazt kaptam, nem is tudom megmutatni egyébként, mert tényleg nem történt most jelen pillanatban változás, de a későbbiekben erre szükségünk lesz. Utána egy nagyon érdekes metódus érkezik. Ez a metódus, ez a split metódus. Ez a stringekhez kapcsolódó metódus, amely képes arra, hogy az adatok tömbbe szétdobja az egy sorunkat, tehát az egy sor, memória, ami most egy sor, az split, és meg kell mondani neki, hogy gyakorlatilag egy szóköz választja el a törést. Tehát nekem az kell, hogy 1, 3, 5, stb. Na, akkor nézzük meg, mentsük el. De most már ne az egy sort írassuk ki, hanem írassuk ki az adatokat, hiszen ez az utolsó állapotunk. F5, nézzük meg, és ezt látjuk, van nekünk egy adatok listánk, amelyik gyakorlatilag mostantól fogva már idéző, illetve apostrofok között, tehát stringként tartalmazza külön-külön az egyes elemeket, a szóközöket, azokat mind-mind elhagyta. Megvan az adatok, mint olyan. Na most én itt azt is megcsináltam, hogy ezek után mindegyiket egészé alakítottam. Na most fogalmam nincs, hogy mekkora az adatok több, hány elemű. Megtehetném azt is, hogy önmagába visszaírva egy for ciklusra kiolvasva, és mindegyiket inté alakítva megoldom, azt, hogy egész szám legyen az összes beolvasott adat. Azonban ez nem oké. Mert hosszadalmas, és van nekünk egy csodálatos függvényünk, a map függvény, és ezt most egyelőre egy map változóba fogom, ja nem jó, nem azt mondja, hogy térkép, bár lehet, hogy nem ennek a rövidítése, a map függvényem, az egy csodálatos függvény, azt fogja csinálni, hogy rászabadítja az összes adatok beli adatra, az összes adatok beli adatra az int függvényt. Ezáltal létrejön egy map objektum. Ctrl-S, F5, nézzétek meg. Map object a térkép. Nem tudom elérni mostantól az adataimat. Azonban, hogyha én azt mondom az adatokra, hogy most újra csak már listaként tekintsünk a térképre, tehát
átalakítjuk a térkép objektumot, amiről az előbb azt mondta, hogy ez egy memória objektum, fogalma nincs, mit kell vele kezdeni, alakítsuk át listává újra, akkor a következőt fogjátok látni, Ctrl-S, F5, ja, bocs, a térképet iratom ki, ez butaság, adatokat iratom ki újra, tehát Ctrl-S, F5, és hopp, megkaptam az adataimat méghozzá egész számként. Nézd meg! Voilà! Most csak az érdekesség kedvéért, hogyha itt azt mondom, hogy float, Ctrl-S, F5, akkor az összes valós számként fog szerepelni. Tehát a map rátolja az összes adatok listában található elemre a float függvényt, és utána visszaad egy memóriaobjektumot, amelyiket a listutasítással egy normál listává tudok alakítani. Na tehát, így néz ki az adataimnak beolvasása egész számokként egy listába. Innentől fogva azt csinálok vele, amit akarok, mint például a következő feladatban a négyzetösszegét kérem majd kiszámolni.